Erős és kormányképes alternatívát keresek, mert az eddigi pártok kormányzásából elegem van. A saját bőrömön tapasztaltam, hogy az elmúlt 24 év egy tévműtő. Olyan pártra akarok szavazni, akik nem csak az elmúlt 4 vagy 8 évet képes helyrehozni, hanem az elmúlt 24 évet is. Ha munka van, minden van, ha munka nincs, semmi sincs. Hazánk csak a mezőgazdaságban félmillió munkahelyet veszített el a rendszerváltás óta. Az az ország, aki a megtermelt javait külföldre viszi és onnan visszavásárolja, gazdaságilag gyarmatnak tekinthető. A víz nagy kincs, talán jövők záloga. A helytelen vízgazdálkodásnak köszönhetően évente 5000 milliárd literrel több hagyja el hazánkat a folyókon keresztül, mint ami beérkezik. Védjük meg a Kárpát-medencét a kiszáradástól. Ebből az országból már szinte minden fiatal külföldre akar vándorolni. Nincs munkalehetőség, el is tudnak helyezkedni, a létfenntartásukhoz elegendő bért sem keresik meg. Saját otthonra semmi esélyük. A világ lakosságának idősödésével az egészségturizmus évente 10%-kal emelkedik. Magyarország kiváló adottságai ellenére csupán kis mértékben volt képes részesedni ebből a jövedelmező üzleti ágból. Mára a nagyobb kutatóintézetek is elismerik, hogy a magyar nemzetgazdaság növekedési kilátásai mélyen alássa az a jelenség, hogy a lakosság egy meghatározó része a hazai fogyasztás, a kis és közepes méretű magyar vállalkozásoknál történő vásárlás helyett a külföldi hátterű pénzügyek számára törleszt. Egy olyan pártra akarok szavazni, aki nem csak beszélni szeretne a programjukról, hanem meg akarja valósítani azt. Itt az idő, hogy ne a kisebbik rosszat választ, szavazz a Jobbikra, szavazz Szőcs Norbertre, a Jobbik képviselőjelöltjére, hogy igazi változások jöjjenek.